Hát a Barvír Yomko páros ismét egy jókora dobozzal haintott meg, úgy látszik ez már lassan szokásukká válik, és mi van benne? Gyerekkorom egyik kedvenc anime sorozatának az egyik karaktere rejtőzik benne, mégpedig életnagyságban. Már is megnézzük. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Kirámoltam az zacskókat. Hát, ha azt mondom, hogy ez az anime sorozat a Pokémon, és látjátok itt a nagy csomó narancssárga színt, akkor már aki ismeri, összerakhatja, hogy bizony ez egy Charmander készlet lesz, egy mock készlet. Azt mondtam, hogy életnagyságú. Miért? Ugyanis 60 centi magas lesz a Charmander figuránk, tehát durván tényleg akkora, felnőttként nekem ugyanúgy addig fog érni, mint ahogy a sorozatban a felnőtteknek ért. Én imádtam annó a Pokémont, ha bár messze nem láttam az összes részét, magát a Charmandert is szerettem, mint karaktert, úgyhogy tök jó, hogy ezzel megdobott a Yomko. A rengeteg zacskón kívül kapunk egy ilyen picike baseplate-et, úgyhogy ez lesz az alapja, ezen fog majd áldogálni Charmander, és akkor 60 centi magas lesz, és akkor még egy aprócska bónusz, hogy itt van egy picike kis LED-fényünk, amiben már van is 2 gombelem, ugyanis a farkán a lángocska az bizony világítani fog elméletileg. Digitális útmutató van hozzá, én meg is néztem, 6 különféle részre van bontva, hát az útmutatóban számozva vannak a dolgok, itt nem, viszont itt az adott zacskóban adott típusú alkatrészek vannak csak. Úgyhogy hát, ha így egy picit jobban fog haladni, ha bár nem tudom, hogy jelenleg hogy fogom szétpakolni, hogy legyen elég helyem az összerakáshoz, majd meglátom. Úgyhogy unboxing itt már nem lesz. Egy icipicit annyiba tartok az építéstől, hogy nagyon remélem, hogy nem lesz monoton. Sok apró elemet nem látok benne, vannak különféle színűek, de a nagy része narancssárga, viszont a végén lesz egy életnagyságú Pokémonom, amit szépen rakhatok be a szoba a nappali sarkába, legalábbis ez a terv. Úgyhogy én bele is vetem magam. Úgy gondoltam, hogy ahogy szét van osztva füzetkékre, minden füzetnek a végén, tehát 1-től 5-ig megnézzük, hogy addig hogy áll Charmander, és utána pedig megnézzük a készmodellt is együtt, már hogyha elfér valahova ide. Hát azért 60 centi az jókora, na majd meglátjuk. Úgyhogy építésre fel, ne menjetek sehová. Ahogy ígértem, itt az első könyvecske utáni állapot, elkészült már a 2 lábfej, a farokrész kezd kibontakozni, valamint a legvégén ennek a fázisnak már össze kellett csatlakoztatni a hátsó részt a lábfejekkel. Konkrétan, hogyha ezt itt felemelem nektek, akkor láthatjátok, hogy alatta egész szép lyuk van, az a rész üreges, ahhoz képest egész stabil, de itt ennél a résznél azért oda kellett figyelni, hogy rendesen összefogja, és alatta nem tartja semmi. Viszont könnyebb volt azért, mint vártam. Nekem az a sejtésem, hogy a továbbiakban Charmandernek a testének a nagy része az egyébként üreges lesz majd, különben jóval több elemre lenne szükség. Valószínűleg ott a belseje az majd lyukas lesz, és csak magát a testének a külső borítását kell majd megépíteni, hát majd meglátjuk. Itt is furcsáltam, hogy konkrétan a farka az jóval kijjebb lóg, mint a 48x48-as baseplate-nek a széle, de hát nem egy kis modellről van szó. Nem ez életemnek a legizgalmasabb építése, meg azért óvatosan kell emelgetni, mert látjátok, hogy a baseplate az azért hajlik a nagysága miatt. Valószínűleg, ha elkészül az egész modell, akkor is nagyon-nagyon óvatosan lehet majd csak felemelni és átköltöztetni, hogy ne bukjon le az alaplapról. Kész a 2 zacskó, hát rengeteg újdonsággal nem tudok szolgálni. Nő Charmander, és ahogy előre sejtettem, azért azt nem mutatnám, üreges a belseje. Tehát jól gondoltam, hogy nem lesz azért kitöltve teljesen brikkekkel, viszont meglepően stabil. Tehát szépen lehet oldalra húzogatni is, úgyhogy ezzel teljesen elégedett vagyok. Majd egy idő után már valószínűleg szűkíteni kell a törzsét, bár most még szépen kifele kell építeni. Egyébként egész haladós, de rettentően monoton sajnos, de ezt sejtettem előre. Kész a 3-as zacskó, vagyis hát könyvecske. Nem tudom, hogy lehetne izgalmasan bemutatni ennek a Pokémonnak az építését. Egy biztos az üreges föld elmélet mellé betehetjük az üreges Charmander elméletet is, ugyanis már konkrétan csuklóig el tudok benne merülni, akkora lyuk van szerencsétlen testének a közepén. Hát
Most mit mondjak róla? Készül a törzse még mindig, itt már a bal kezét is el kellett kezdeni kialakítani. Hogyha jól tudom, ez a keze lesz majd, ami lefele áll, és a másik kezével fog majd integetni, az majd felfele fog. De hát néha egy-egy színes elem van benne, láthatjátok, itt egy kis zöld kikandikál, itt egy kis piros, ami próbálja feldobni, meg fehér, de igazából továbbra is azt mondom, hogy ez egy olyan projekt, amit építgetsz, néha-néha előveszel, hogyha van kedved, csinálod, de hogy ezt folyamatosan nyomd, hát, ahhoz már kell egy kis mazochizmus. Na de haladjunk tovább. Elkészültem a 4-es zacskóval. Muszáj vagyok megmutatni, ugyanis tudjátok, hogy jelenlegi formájában mire emlékeztet. A végső állomás egyet, hogyha láttátok, most pont ugyanúgy néz ki, mint amikor Sean William Scott által megformált karakternek a vasúti átjáróban a kicsapódó fémlemez így szépen egy püttyi lenyisszantja a feje tetejét. Hát most pontosan úgy néz ki, hogy a nyelvének egy része megvan, viszont a feje még fölüle hiányzik. Továbbra is impozáns készlet, és továbbra is rémunalmas készlet, viszont hála az égnek itt már egy icike-picikét azért izgalmasnak nem mondanám, de kevésbé monoton azért, mert több színt kell használni. És hogyha itt egy picit, hát nem tudom mennyire látszik, picit látszik egy fehér, még ha nagyon rá akarom fogni, akkor azt is mondhatom, hogy a karjában még a csontra is figyeltek, ugyanis belül fehér elemek vannak, de ezt lehet már csak belemagyarázom. Már csak 2 fázis van hátra, még egyet megnézzünk, majd így az összerakás folyamán, és utána pedig jöhet a kész modell. Hihetetlen. Hát, elkészült Charmander. Most őszintén szóval nem nagyon tudok mit mondani rá. Egyszerűen imádom, de az út, amin eljutottunk idáig, hát az rendkívül szenvedős volt. Habár azt mondtam, hogy lesz még egy 5. fázis bemutató is, de hagytam a fenébe, ugyanis konkrétan eddig készült el az 5. zacskó végére, és az 5. útmutató végére Charmander. Igazából felesleges lett volna megmutatni, így mutat legjobban, a teljes egészében láthatjátok, felesleges lett volna tovább húzni tényleg. Így egyben, hát elméletileg 60 centi magasan, lehet, hogy ez pár centivel magasabb is, tényleg nagyon fenséges látvány, viszont azt már az összerakás folyamatának bemutatása közben láthattátok, hallhattátok, hogy iszonyat szenvedtem a projekt során. Egyszer-kétszer majdnem fel is adtam. Ez tipikusan az a projekt, amit előszedsz, rakosgatsz, hogyha kedvet tartja, de nem az, hogy tolott folyamatában, mert iszonyat monoton, és nem nagy változatosság van benne, főleg a törzs része, amíg el nem jutsz a karokig. Utána a végén a fej, az már azért kicsit más. Ott már a szeme, valamint a nyelve, az megtöri azért a monotonitást. Valamint a legvégén kell a lángot megcsinálni a farka hegyére, az is már tök jól halad. Nagyon masszív készlet, hogyha át akarjátok valahova tenni, akkor semmiképpen se a baseplate-nél fogjátok, mert az hajlik, iszonyat nehéz a modell, hanem nyugodtan szépen meg lehet fogni akár itt a törzsénél, és akkor lehet pakolászni, nem esik szét. Azért az a 4020 darab, az eléggé stabilan összetartja. Azt tetszik nekem, hogy nem egyforma a 2 keze, hanem konkrétan integet, vagy pacsit lehet adni neki, de itt ki van fordítva a tenyere, így tartja, tenyérrel felétek van, itt ezen a karján pedig így lefele mutat, úgyhogy még erre is figyeltek. A szemkidolgozása az nekem nagyon-nagyon tetszik, tök jó ezekkel a színű elemekkel, és magát a nyelvét is a fogaival, azokat tök jól megoldották. A belső egyébként ettől függetlenül üreges, viszont hogyha összerakás között beleejtetek darabot, az ott marad, mert nem fér bele a kezetek felülről. Nekem is van benne egy darab valahol, hogyha emelgetem, majd akkor lehet, hogy csörömpölni is fog. Ami ennek a készletnek az extrája, hogy van hozzá egy picike kis LED brick, ami nekem alapból 2 gombelemmel érkezett már, hála az égnek, nem kellett ezt pótolni, és habár az útmutató ennek a elhelyezését nem mutatja, egyértelműen ide kell belerakni a lángba, ugyanis ennek a 2 oldala átlátszó elemekkel van megoldva. És úgy megcsinálva, hogy a lángnak a tetejét azt le lehet róla pattintani, ugyanis csak kis studok tartják, hát néha 1-2 plusz cuccot is hoz vele együtt, és akkor egy kis tengelyjel bekapcsoljátok ezt a LED bricket, ami vörösen világít, szépen ide beleejtitek, és vissza lehet applikálni a lángnak a tetejét, és akkor már világít
is. Csak ezt óvatosan kell visszahelyezni, mert ez a része is ugye a levegőben lóg, és nehogy letörjétek a farkának a hegyét, az egy kicsit instabil. Szóval ez a LED brickes megoldás, hogy világítson a tűz a farkának a hegyén, ez egy nagyon jó extra, ez tökre tetszik, feldobja a készletet. Még annyit megteszek, hogy megfordítom itt nektek, hogy lássátok oldalról is, valamint hátulról. Egyébként tetszik nekem nagyon. Így szoborként a végeredmény nagyon jól mutat, mert a hátulján sok izgalom nincs. Viszont tényleg, mire eljuttok ide, hát azért kell hozzá türelem, meg kell hagyni. Rengeteg narancssárga színű elem, és lényegében úgy épül fel a Charmander szobor, mint ahogy a 3D nyomtató működik, hogy rétegenként kell egymásra építeni. Tehát mindig megcsinálsz egy réteget, majd rá a következőt, egészen a talpától kezdve a feje búbjáig. Jelenleg 5 Pokémon érhető el hasonló szoborként, Pikachu, Eevee, Bulbasaur és Squirtle, Charmanderen kívül. Különféle ár kategóriában, ugyanis mindegyik életnagyságú, tehát amelyik kisebb, például Eevee, az körülbelül 2000 darabos és fele ennyibe kerül. Ez olyan 60-65 ezer forint körül van, de hatalmas szobrot kaptok érte, viszont külön felhívnám a figyelmeteket, hogy csak az európai, valamint aki Amerikából nézi, az amerikai raktárból rendelt készleteknél jár hozzá LED brick, aki a kínai raktáros rendeli, ahhoz nem jár, valószínűleg a szállítási szabályzat miatt. De a linkeket megtaláljátok majd a videó leírásában. Úgyhogy én összességében nagyon elégedett vagyok a készlettel, mármint a végeredménnyel, imádom, megy be a nappaliba, ez biztos, kislányomnak is megmutattam, már ő is imádja. Ez egy nagyon egyedi, hatalmas szobor, amit kaptok, még az se zavar, hogy kicsit pixelesnek hat a kinézete ezekkel a fedetlen stadokkal, de nincs az Isten, hogy ezeket én letakarjam, ez legalább még plusz 1000 darab szenvedés lenne. Ezt a szenvedést, ezt értsétek jól, tehát nem haltam bele, de tényleg úgy, hogy folyamatában nyomja az ember ezt a projektet, úgy azért sok. Főleg, hogy végig beteg is voltam, és még most se vagyok messze tökéletes. Szóval, hogyha tetszik a készlet, és ti is beruháznátok egy ilyen Pokémonra, akkor leírásban megtaláljátok a linkeket. Aki szereti az animét, azoknak egy ilyen az must have. Szerintem, főleg, hogyha szeretitek a Legót is, vagy az építőkészleteket. Én még egyszer köszönöm a Jonkónak, hogy elküldték ezt a készletet, tényleg nagyon egyedi. Úgyhogy én összességében nagyon örülök neki, hogy összerakadtam, csak ismételni tudom magam, és a következő projektem az majd egy picit kisebb lesz, nekem se árt, hogyha nem hosszú napokon keresztül ugyanazt építgetem. Úgyhogy ez egy 500 darab környéki helikopter lesz, úgyhogy ismét haditechnika, viszont remélhetőleg egy picit jobban fogom a végén értékelni, mint az Airwolfot tettem. És remélem, hogy mire annak a végére érek, már teljesen egészséges is leszek. Ha tetszett ez a bemutató, akkor iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, esetleg ne is csak nekem szóljon, hanem Charmander Partynak is. Egyébként én nagyon csíptem az animében is. Vigyázzatok magatokra, hamarosan jön a tavasz, úgyhogy ha már nem kell sokáig szenvedni, bár csalók a tavasz, még sok betegség előbújik, de én már nem szeretnék még egyszer beleesni. Köszi a figyelmet, mindenki vigyázzon magára, tényleg, további szép napot nektek, sziasztok!